Tartsanak ma velünk! Nézzük meg, hogyan fejlesztik a műholdakat Budapesten a Computer Controls által biztosított SolidWorks és Altium Designer tervező szoftverek felhasználásával. Horváth Gyula vagyok, a C3S Kft. Ügyvezető igazgatója. A C3S Kft.-t 2012-ben alapítottuk, abban az évben, amikor felbocsájtottuk Magyarország első műholdját, a Maszat 1-et. A céget azért hívtuk életre, hogy ezekből a kis műholdakból piaci felhasználást is tudjunk építeni. Ezeket a kis műholdakat számos terület használja fel, ilyen az IoT kommunikáció vagy a távérzékelés. Most csapatunk párhuzamosan három különböző kis műholdat is épít, és a következő lépcső, hogy mi is flottákat is építsünk. 2021-ben felbocsájtottuk az első saját építésű ipari műhold platformunkat, a RadCube-ot, ami 5 különböző kísérletet hordozott a fedélzetén. Mind a mai napig sikeresen üzemel, és küldi az adatait. Számos olyan küldetést szeretnénk a jövőben még megvalósítani, amivel a klímaalkalmazkodás mellett eljutunk akár a mélyűrbe is, akár egy CubeSat fedélzetén hordozott mesterséges intelligenciával. 2023. áprilisában a SpaceX Transporter 7 misszió keretén belül további 50 kis műhold a egyetemben felbocsátásra került a C3S következő kis műholdja. Stage 2 lock flow complete. 2019-ben induló projekten több mint 50 hazai fejlesztő mérnök dolgozott a tervezési és tesztelési munkálatokon. 2, 1, ignition, engines full power, and lift off of Transporter 7. Go Falcon, go Transporter. A Vireo mesterséges intelligencia fedélzeti alkalmazási lehetőségeit bemutató demonstrációs küldetés és a Föld megfigyelési misszióban keletkezett nagy mennyiségű adathalmaz űrbéli feldolgozási lehetőségeit szeretnénk kipróbálni vele. Roppant izgalmas időszak ez a csapatnak, és nagy öröm számunkra, hogy végre láttuk repülni a műholdat, amelyen annyi éven keresztül dolgoztunk, illetve nagyon várjuk a beüzemelési fázist, amikor végre kipróbálhatjuk ezeket az új technológiákat. Cégünk kis és nagy műholdak fejlesztésével egyaránt foglalkozik. A nagy műholdak azok a széles körben ismert, legalább szekrényméretű szerkezetek, amik minősített űrös alkatrészekből épülnek fel. A kis műholdakban azonban pontosan ugyanazokat az alrendszereket kell megvalósítani, mint az előbb említett nagy társaikban. Ezeket az alrendszereket általában szendvics szerkezetbe építjük fel, amikor több panelt építünk egymásra, és a panelek között csatlakozók teremtenek kapcsolatot. Itt tudjuk nagyon jól használni az Altiumnak a multiboard funkcióját. Korábban ezeket a csatlakozókat Excelben vezettük, és minden egyes panelnél külön kellett ezeket számon tartani, és ha bárki változtatott valamit valahol, akkor ezek egymástól szétcsúsztak, és ez okozhatta azt, hogy később, amikor összedugtuk a paneleket, nem tudtak együttműködni megfelelőképpen. Ezzel az új funkcióval viszont lehetséges az, hogy ha bármi változás van, akkor ez az összes panelen végig tud frissülni. Amikor még kisebb területen vagy térfogatba kell megvalósítanunk egy-egy áramkört, akkor tovább bonyolítja a helyzetet az, hogy már a csatlakozók se férnek el ezeket a paneleken. Ilyenkor tesz nagyon jó szolgálatot az, hogy egy projekten belül tudjuk kezelni a merev és a hajlékony nyákokat. Csapatom főleg tápegységek tervezésével foglalkozik. Ilyenkor jön nagyon jól a PDNL funkció, egy nagy teljesítményű, több száz vagy több kilowattos tápegységnél, hogy az egyes rétegeket, az egyes húzalozásokat véges elem mellett tudjuk szimulálni, hogy megnézzük, hogy mekkora az ellenállása, mekkora a feszültségesedés, vagy mekkora a disszipációt hozunk be. A legszorosabb együttműködés a gépész kollégákkal zajlik, ugyanis a kisméret miatt nagyon térszerelten kell kialakítanunk ezeket az áramköröket. Az Altiumban nagyon jól tudjuk modellezni háromdimenziósan az alkatrészeket és magát az egész nyákot, és ezt könnyen ki tudjuk exportálni, és aztán behúzni SolidWorks-be, amiben fel tudjuk építeni az egész modellt, és meg tudjuk nézni, hogy van-e valahol ütközés, vagy pedig minden rendben elfér. Több éve használjuk meg megelégedéssel a SolidWorks programcsomagot a Computer Controls által biztosítva cégünknél, és az a tapasztalatunk, hogy a szoftverek parametrikus modellezési képességei maximálisan kielégítik azokat az igényeinket, amiket a nagy elemszámú műhold modellekkel kapcsolatban támasztunk.
szoros az együttműködés a gépészeti tervezők és az analóg hardware tervezők között, hiszen gépészeti oldalról mi biztosítjuk azokat az inputokat, amelyek alapján a nyákok geometriája kialakul. A tervezés első szakaszában nagy szerepe van a SolidWorks Simulation szoftvernek, ahol kezdeti rázásteszteknek, illetve hőtechnikai szimulációknak vetjük alá a koncepcionális nyákmodelleket. Az elkészült tervek termékéletútjának nyomon követésében nagy segítségünkre van a Product Data Management szoftver csomag, amely lehetővé teszi azt, hogy kollégáink mindig a megfelelő verziószámú és ismert előilletű modellekkel dolgozhassanak. Műholdjaink több konfigurációs állapotot vesznek fel a statoszférában juttatás folyamata során, és ezek vizsgálatához nagy segítségünkre van a SolidWorks összeállításban a konfigurációs modul. Köszönjük a Computer Controls támogatását az űr meghódításában.